Emeljük fel szívünket, kedveseim, és imádkozzunk. Ami segítségünk és közösségünk legyen Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök, igaz Isten. Amen. Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi Atyánktól, és a mi Urunk Jézus Krisztustól, aki adta önmagát a mi bűneinkért, hogy kiszabadítson minket a jelenvaló gonosz világból, az Istennek és a mi Atyánknak akarata szerint, akinek dicsőség örökkön örökké. Amen. Kezdő énekül énekeljük 23. Zsoltárunk első versszakát, 23. Zsoltárunk első versét énekeljük. Így kezdődik: az Úr én nékem őriző pásztorom. Hallgassátok meg, kedveseim, Istennek hozzánk szóló igéjét és üzenetét, úgy, amint az írva található a Bírák könyvében. A Bírák könyvéből olvassuk az igét, a 7. rész első 8 verseit. Hogy miképpen szól hozzánk Isten igéje a Bírák könyvéből, a 7. rész első 8 verseiből, azt hallgassátok figyelemmel, alázattal, helyeteket elfoglalva. Jó reggel fölkelt Jeruboál, azaz Gedeon, és az egész nép, amely vele volt, és tábort ütöttek Harók útjánál. A midiáni tábor tőle északra, a Móre halomlábánál a völgyben volt. Ekkor azt mondta az Úr Gedeonnak: több ez a nép, amely veled van, hogy sem kezébe adhatnám Midián, mert Izrael még dicsekednék velem szemben, és azt mondaná, az én kezem szabadított meg engem. Ezért így kiálts a nép füle hallatára. Aki fél és retteg, térjen vissza, és távozzon a Gileád hegyéről. Erre a nép közül 22 000 visszatértek, és csak 10 000 maradtak ott. Majd ezt mondta az Úr Gedeonnak: még ez a nép is sok. Vezesd le őket a vízhez, és ott próbára teszem őket. Akiről azt mondom neked, hogy menjen veled, az menjen el veled. De ha bárkiről azt mondom, hogy ne menjen veled, az ne is menjen. Ekkor levezette a népet a vízhez, és ezt mondta az Úr Gedeonnak: mindazokat, akik a nyelvükkel nyaldosnak a vízből, mint ahogy a kutya, állítsd külön, valamint azokat is, akik térdre esnek, hogy igyanak. És azoknak száma, akik kezüket szájukhoz véve nyaldosták a vizet, 300 volt. A nép többi része pedig mind térdre esve ivott.
Ekkor így szólt az Úr Gedeonhoz: E 300 férfi által szabadítalak meg titeket, és adom kezedbe Midian, akik nyaldosták a vizet. A többiek mind menjenek haza. A nép útravalóját és kürtjeit ők vették a kezükbe, a többi izraeli férfit pedig mind elküldtek, mindenkit a maga sátrába, és csak a 300 férfit tartotta meg. Midian tábora pedig alattuk feküdt a völgyben. Amen. Amen. A kegyelemnek Istene tegye áldottá ezt az igét, hogy Krisztusnak beszéde lakjon közöttünk, és lakjon bennünk, és sok áldott gyümölcsöt teremjen az ő dicsőségére. Gyertek, imádkozzunk és tegyünk vallást a mi bűneinkről. Úristen, örökkévaló és mindenható Atyánk, íme egybegyűltünk itt és a szentek egyességében, az angyalok és itt vezült lelkek társaságában, trónusod elé visszük áldozatunkat. Megvalljuk és megismerjük szent felséged előtt, hogy mi szegény, bűnösök vagyunk. Bűnben fogantatva hajlandók minden rosszra, és soha meg nem szűnünk áthágni szent rendeléseidre. Mikor ezt cselekedjük, igazságos ítéletedből romlást és kárhozatot vonunk magunkra. Mindazáltal, Uram, bánjuk, hogy téged megbotránkoztattunk, és kárhoztatjuk magunkat és bűneinket, igaz bűnbánattal kérve, hogy a te kegyelmed jöjjön segítségül mi nékünk. Alázattal kérünk, szerető, irgalmas Atyánk, hogy könyörülj rajtunk. Töröld el bűneinket, növeld és sokasítsd meg rajtunk napról napra szent lelked ajándékai, hogy igaz bűnbánatunk teremje a megtérés gyümölcseit, amelyek kedvesek te előtted. Vallást teszünk azért a te színed előtt, hogy egyszülött fiadba, ami Urunk Jézus Krisztusba vetjük egyedül hitünket és reménységünket, bizonyosak lévén afelől, hogy hitáltal részeseivé lehetünk a te benne kijelentett kegyelmednek, melyet adj meg nekünk itt és az örökké valóságban az ő nevéért. Amen. Bűneink megvallása és hitünkről való bizonyságtételünk után halljuk meg Istennek válaszát az ő igéjéből. Úgy szerette Isten ezt a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta. Ha valaki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Amen. Helyünket elfoglalva, énekeljük 161. dicséretünket, 161. dicséretünknek mind a 3 versét énekeljük. Így kezdődik a 161. dicséretünk. Szentlélek, védj körül bennünket!
Imádkozzunk, kedveseim! Mindenható Istenünk, Te a gyümölcsnek, Uram, hozzád kiáltunk és hozzád fordulunk most, hogy a Te ígéd hozzon gyümölcsöket a mi életünkben. Kérve, Urunk, állunk színed előtt, és a Te ígédre vágyakozunk, a Te kijelentésedre. Urunk, áld meg bennünket most ezzel, ajándékozz meg önmagaddal az ígében, szent lelked által. Amen. Az ige hallgatására készülve, helyünket elfoglalva, énekeljük a 467. dicséretünk első verszakát. A 467. dicséretünk első versével készüljünk az ige hallgatására. Így kezdődik: Jöjj, királyom, Jézusom! Hallgassátok meg, kedveseim, Istennek hozzánk szóló igéjét és üzenetét, úgy, amint az írva található Pál apostolnak a Korintus beliekhez írott második levelében, a 12. rész 9. versében. Hogy miképpen szól hozzánk az ige, Pál apostolnak a korintusbeli gyülekezethez írott leveléből, a második leveléből, a 12. rész 9. verséből, azt helyeteken maradva, figyelemmel és alázattal hallgassátok. Elég neked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. Elég neked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. Kedveseim, ez az ige egy célról beszél. Van Istennek célja. Van Istennek célja ezzel a világgal. A szívünk mélyén gyakran feltesszük ezt a kérdést, ugye? Uram, hát valamerre megy ez a világ. Van valami célod ezzel a világgal? Mert azt tudjuk, hogy szereted a világot. Úgy szerette Isten ezt a világot, szoktuk mondani. És érezzük és látjuk Isten szeretetét. Isten szereti ezt a világot. De van-e célja ezzel a világgal? Van-e valami célja velem? Van-e valami célja velem? Ez az ige erről beszél. Az Isten céljáról. Vajon mi lehet Istennek a célja? Hát az, kedveseim, hogy megszabadítsa az embert a maga nyomorúságából. Ez Istennek a nagy célja, hogy megkeresse és megtartsa azt, ami elveszett. Ez a célja a Úrunknak. Az ember nyomorult, elesett,
állapotát meggyógyítani. Magához emelni. Mi ez a nyomorult állapot, amit Isten szeretne meggyógyítani? Az első ige, amit olvastunk, éppen ezt írja le. Ezt a furcsa, nyomorult helyzetét az embernek. Egy hadseregről szólt az ige, egy 32 000 katonát számláló, felszerelt, fegyverben álló hadseregről olvastunk, amely fél. Ez az embernek a nyomorúsága. Erő és félelem. Ez a mi nyomorult helyzetünk, drágáim. Hogy a felszínen erős vagyok. Fegyvereim vannak. Nagy vagyok. Nagy a szám. Hegyesek a fogaim. Karmolok, ha kell. Harcolok, küzdök. Erőt mutatok fel ebben a világban. Erőt mutatok fel a családomban. Erőt mutatok fel a gyülekezetemben. Erőt mutatok fel a munkahelyemen. Erős vagyok, erősnek mutatom magamat. De a lelkem mélyén félek. Rettegek. Félek a vereségtől. Félek a szégyentől. Félek attól, hogy bántanak, hogy kinevetnek, hogy megaláznak. Ez, drágáim, az ember állapota. Ilyenek vagyunk mi emberek. Kívül erősnek mutatjuk magunkat, de a lelkünk mélyén félünk, rettegünk. Azt olvastuk az igében, Gedeon történetében, hogy ez a hadsereg, Gedeon hadserege, a 32 000 ember, Harod kútjánál táborozik. De beszédes ez a név, Harod kútja. Harod héberül azt jelenti, hogy rettegés, félelem. Harod kútja, a rettegés kútja, a félelem forrása, a remegés, a gyengeségnek a felfakadó vizei. Ezt jelenti Harod kútja. Egy erős hadsereg, a maga elrejtett, felbuzogó félelmeivel. Drágáim, ez a mi nyomorult állapotunk. Ettől vagyunk sokszor olyan fáradtak, olyan elkeseredettek. Emiatt érezzük magunkat hitben gyengének. Mert kifele erőt mutatunk, de belül a lelkünk mélyén félünk, rettegünk. Ott van a szívünkben Harod kútja, a rettegés vizei. Ezt a kutat, a félelem vizeit, Harod kútját a bűneset óta hordozzuk magunkban. Azt olvassuk az írásban, hogy amikor az ember engedetlen volt, evett a tiltott fáról. Utána elrejtőzött Isten elől, és amikor Isten kérdezte az embert, hogy hol vagy? Hol vagy te, Ádám? Hol vagy te, Éva? Hol vagy te, gyönyörű ember? Te szép, te egészséges, te csodálatos, te erős ember. Hát hol vagy? Hol vagy? Akkor azt mondja Ádám Istennek, hogy elrejtőztem, mert hallottam, hogy jössz, megijedtem, mert rettegek, mert félek. Félek a következményektől. Félek eléd állni. Félek a szemedbe nézni. Félek. Drágáim,
azóta hordozod a lelkedben te is és én is Haród kútját, a rettegés vizeit, a félelem vizeit. És ettől akar minket Krisztus megszabadítani. Ettől a nyomasztó kettős állapottól. Kívül erős vagyok, belül sírok és félek. Belül ott van Haród útja, a rettegés vizei. Urunk meg akar szabadítani bennünket ettől. Csak hogy ennek van egy akadálya. A megszabadulásomnak van egy akadálya. Ez pedig én magam vagyok. Azt mondja Isten Gedeonnak, hogy na, nagyon sokan vagytok. Túl sok az erő, túl sok a fegyver, túl sok a férfi, túl sok az izom. Túl nagy a hangerő. Túl sok az emberi akarat, az emberi erő, az emberi harcked. Sok. Azt mondja Isten. Te magad vagy az akadálya annak, hogy megszabadítsalak a félelemtől. A te erőd, a te emberi erőd az, ami akadályozza, hogy segíteni tudjak rajtad. Drágáim, egy nagyon mély igazságot hoz elő ez az ige. A megváltás ereje, Isten szabadító ereje csak akkor tud valósággá válni, ha átélem az erőtlenségemet. Isten csak akkor tud erős lenni az életemben, ha én gyenge vagyok. Ha átadom magam, ha felemelem a szívemet, ha felemelem a lelkemet hozzá. Ha vállalom azt, hogy félek. De nehéz ezt vállalni. Olyan nehéz inni Haród útjából. Olyan nehéz megkóstolni a rettegés vizeit. Azt olvastuk az írásban, ezt mondja Isten Gedeonnak, hogy vezesd le a hadsereget a kúthoz, a rettegésnek a vizeihez. Vezesd le őket. Mert addig nincs szabadulás, addig nincs igazi erő. Amíg nem iszom a saját félelmemből. Amíg nem élem át, hogy mennyire gyenge vagyok és elesett és szegény. Addig nincs szabadítás, azt mondja Isten. Amíg hangerő van, amíg erő van, amíg harci zaj van az életemben, addig nincs szabadítás. Addig nincs kegyelem. Csak amikor alászállok Haród kútjához, a rettegés vizeihez, a félelmeimhez, a bűneimhez, a kísértéseimhez alászállok, akkor lesz szabadítás. Amikor végtelen módon elgyengülünk. Az írás nagyon sokszor bíztat erre bennünket. Tárjátok fel a szíveteket. Add át magadat a kegyelemnek. Emeld fel a lelkedet Istenhez. Nyisd meg magad. Mi a baj? Gyere, mondd el Istennek, tárd fel. Minél jobban rejtegetem, annál jobban fáj. Annál keserűbb Haród vize, a rettegés forrása. Drágáim, mindenek előtt ez az ige ezt akarja megmutatni, hogy az erő nem segít. A hangerő nem segít. Nem tudom, hogy otthon a családban veszekedtetek-e már. Remélem nem. De ha netán mégis, akkor tudjátok nagyon jól, hogy a hangerő nem hoz megnyomást. A kiabálás
a másikba való belemarás nem hoz végességet. És nem ad megoldást. Mindenek előtt ezt akarja ez az ige megmutatni nekünk. Amíg sok az emberi, amíg sok az erő, amíg nagy a hangerő, amíg hegyesek a karmok, nincs kegyelem. Nincs szabadulás. Azt olvastuk az ígében, ezt mondja Isten, aki fél, menjen haza. És sokan elmentek haza. 32 000 emberből 22 000. A 2/3 elment. Nem akarok szembenézni a félelemmel. Nem akarok szembenézni az ellenséggel. Nem akarok szembenézni a problémákkal. Se a családban, se a munkahelyen, se a saját magánéletemben. Nem akarom látni őket. A szőnyeg alá se tenni. Nem. Nem akarok szembesülni vele. Elmegyek, elszaladok, elmenekülök. Aki fél, menjen haza. Haza. Haza hova? Ott nem fogok félni. Ha elhagyom az Isten népét, akkor nem fogok félni. Az meggyógyítja a félelmemet. Ha elfordulok az egyháztól, elfordulok a gyülekezettől, ha elmegyek, az jobb lesz. Ha elhagyom a feleségemet, jobb lesz. Ha elhagyom a férjemet, jobb lesz. Ha elköltözök másik országba, jobb lesz. Az megoldja a félelmemet, a rettegésemet, a menekülés. Az egy megoldás. A rettegés vizeire. Nagyon sokan elmentek. Elmenekültek. Jézus Krisztustól is. Azt olvassuk az evangéliumokban, az egyik legfájdalmasabb mondata az evangéliumnak az, hogy amikor Jézus elkezd beszélni az ő áldozatáról, sokan elfordultak tőle. Amikor pedig Jézust elfogják, akkor a tanítványai is elszaladnak tőle. Elmenekülnek. Nagyon nehéz szembenézni Haród kútjával, a keserűségnek, a rettegésnek, a félelemnek a vizeivel. Drágáim, a hit próbája ez. Amikor Krisztust elhagyták, amikor az emberek nem akartak szembenézni az áldozattal, nem akartak szembenézni azzal, hogy a bűnért meg kell szenvedjen Krisztus, valakinek kell szenvednie. Nem akarták ezt látni. Amikor sokan elmentek Krisztusról, akkor ezt kérdezte Krisztus a tanítványaitól. Ti is el akartok menni? Ti is elmentek? Mindenki itt hagy engem, mindenki magamra hagy. Haród kútjánál, a félelemnek a vizeivel, mindenki magamra hagy. Legalább ti a tanítványaim, ti gyertek velem. A Gecsemáné kertjébe, legalább ti legyetek mellettem. És amíg Krisztus tusakodott, a tanítványok elaludtak. Mert lehet álomba is menekülni. Lehet az álmodozásba is menekülni. A rettegés vizeitől. Lehet alkoholba menekülni. Lehet drogba menekülni. Lehet munkába menekülni. Lehet élményekbe, szenvedélybe menekülni. Nagyon sok menekülési útvonal van ezen a világon. És mindenki menekül. Drágáim, egy menekülő világban élünk. Vajon vannak még gyermekei Istennek, akik lemennek Krisztussal Haród kútjához, a rettegés vizeihez, a félelemnek
vizeihez. Kedveseim, nem azt mondja az ige, hogy ne félj. Nem ezt mondja. Hanem azt mondja, hogy menj le és igyál a rettegés vizeiből. A félelem az emberi természetünknek a része. Félünk a következményektől. Félünk a büntetéstől. Félünk a megalázástól. Félünk a fájdalomtól, és utóvégre félünk a haláltól. Ezt jelenti embernek lenni, hogy félek. Félek Harod vizeitől. Krisztus is félt. Krisztus is rettegett, amikor alászállt Harod vizeihez, a keserűség félelmetes, rettegő vizeihez. A Gecsemáné kertjében Krisztus leborul Isten előtt, és azt mondja, Atyám, félek! Ne szaladj el! Ne menekülj el! Nem menekülhetsz egész életedben. Előbb-utóbb inni kell Harod kutyából. Előbb-utóbb inni kell a saját félelmeidről. Előbb-utóbb szembesülni kell azzal, amitől rettegek. Krisztus is félt, Krisztus is rettegett. Hogy ne félt volna? Az egész világ bűnét vette magára. Az volt az ő Harod kutya. Nagyon félt a mi Krisztuson. De nem menekült el, ott maradt. Pedig mindenki ezt mondta Krisztusnak, hogy menjél, szaladjál, meneküljél. A lator, a keresztfán ezt mondta Krisztusnak, hogy hát szállj le, és menj el, menekülj el. Krisztus maradt. Lement Harod kutyához a félelmeivel, a rettegéseivel, és ivott abból a kútból. Van itt még valami, kedveseim. Ez az ige még tartogat egy nagyon értékes, drága üzenetet. 10 000 katona ment le inni Harod kutyára, de csak 300 kapott kegyelmet Istentől. 10 000 mentek le inni, de csak 300 volt az, amelyik megszabadult. Miért? Azért, mert nem lehet akárhogy inni Harod kutyából. Azt olvassuk, hogy a 10 000 ember közül szinte mindenki térdre esett, és úgy ivott. Ez egy halálos veszedelem. Amikor szembe kerülök a rettegéseimmel, a bűneimmel, a félelmeimmel, akkor leroskadok, térdre esek. És nincs semmi, csak Harod vizei. És húz lefele, az az örvény, ez a depresszió, ez a mélység, úgy húzza le az ember, Harod vizei húznak le. És azt mondja Isten, hogy nem jó. Nézzétek meg, hogy Krisztus hogy ivott Harod kutyából. Krisztusunk hogy ivott a rettegés vizeiből. Úgy ivott, hogy a szájához emelte. Azt mondja Isten Gedeonnak, hogy aki térdre esik, az menjen el. Az halálos veszedelemben van. Hanem csak aki a szájához emeli a keserű vizeket, a rettegés vizeit, azok menekülnek meg. Miért? Azért, drágáim, mert úgy hittak, hogy közben felfele tekintettek. És így ivott Krisztus is a Gecsemáné kertjében. Harod kutyából, a rettegés, a félelem vizeiből.
Mert ivott belőle Krisztus, és azt mondta, hogy Atyám, félek, ha lehet, múljék el tőlem ez a pohár. Mindazonáltal legyen meg a te akaratod. Kedveseim, csak így lehet inni Haród kutyából. Csak így lehet szembesülni mindazzal, amitől félsz, amit hordozol a lelkedben. Hogy közben végig felfele tekintesz Istenre. Nem esel térdre, nem szédülsz bele a feneketlen útba, hanem végig Istenre nézel, és azt mondod, legyen úgy, ahogy te akarod, Uram. Legyen meg a te akaratod. Ez a kegyelem állapota. Erről beszél Pál apostol. Hogy elég. A győzelemhez elég a kegyelemnek ez az állapota. Mert amikor teljesen elvesztetted az erődet Haród kutyánál, és felfele tekintesz, akkor jelenik meg Isten a maga erejével. Elég. Ezt mondja Pál. Elég. Elég, hogyha iszol a saját félelmeidből. Elég, hogyha szembenézel azzal, ami fáj neked. Elég, ha szembenézel a bűneiddel, a kísértéseiddel. Az elég. Hagyd, hogy Isten harcoljon életben. Drágáim, a kegyelem az nem egy teológiai kijelentés. A kegyelem az egy állapot Haród kutyánál. A kegyelem a gyengeségnek az állapota. Amikor semmi nincs már, csak a terheim és a nyomorúságaim. És akkor jelenik meg Isten. Akkor kezd el felemelni engem. Akkor készíti elő a győzelmet számomra. Micsoda üzenet ez! Mennyi erő van ebben az igében. Elég neked az én kegyelmem, azt mondja Isten. Nem kell csapkodd az asztalt, nem kell kiabálj, nem kell harcolj, nem kell harapj, nem kell marj. Elég, hogyha engeded, hogy oda menjek melléd Haród kutyánál és öleljelek rá. Az elég. Kedveseim, mindenki hordozza ezt a kutat a lelkében. És nem akarunk inni ebből a kútból. Mégis Krisztusunk ide vezet ehhez a kúthoz. És itt történik a mi megváltásunk ennél a kútnál, a rettegés vizeinél. Ott mutatkozik meg a kegyelem, amikor végtelenül gyengének és elesettnek érzed magad. Ám soha ne igyatok úgy Haród kutyából, hogy lefele néztek. Nem. Mindig felfele emeljétek a szemeteket. Mindazonáltal legyen úgy, ahogy a te akarod, Atyám. Legyen meg a te akarod. Könyörülj rajtam. Szeress engem. Te vagy az Úr. Így kell inni Haród kutyával. Így jön el a menekülés. A szabadulás Isten népe számára. Elég neked az én kegyelmem. Mert az én erőtlenség által ért célhoz. Amen. Drágáim, válaszoljunk erre az igére. Énekeljük 481. dicséretünket. 481. dicséretünk mind a két versével válaszoljunk, helyünkön maradva énekeljünk. Így kezdődik a 481. dicséretünk.
Tégy, Uram, engem áldássá, lelkedet úgy várom. Imádkozzunk, testvéreim! Drága édesatyánk, mennyei királyunk és urunk, egy hatalmas és erős Isten vagy. Hatalmas erőd van neked, urunk, csodákat véghez vinni. Erőd van neked szabadulást hozni. Bárcsak ne állnánk, urunk, a te szabadításodnak az útjába, bárcsak el tudnánk engedni magunk erejét, tudnánk hagyni, hogy megjelenjél, hogy felmutasd, urunk, a te győzedelmes jobb kezedet életünkben. Urunk Istenünk, köszönjük neked, hogy megfogod a kezünket. Urunk, nehéz az az út, amelyen te vezetsz, de a te célod a megszabadulás. Köszönjük, Urunk, hogy megszabadítasz bennünket a rettegésünk forrásaitól, a félelem útjától. Köszönjük, Urunk, hogy megváltasz minket Haród útjánál. Kérve kérünk, Urunk, hogy jöjj el a mi életünkbe. És ha eljöttél már, Urunk, akkor erősödj meg a mi életünkbe. A mi elköteleződésünk, a mi hitünk, a mi megszentelődésünk, az legyen eleven a te erőd által. Urunk, imádkozunk gyülekezetünkért, annak minden egyes tagjáért. Kérve kérünk, Urunk, hogy keresd meg őket, látogasd meg őket otthonaikban, a te lelked által. Kérünk, hogy vigyél megváltást, vigyél felszabadulást, vigyél győzelmeket gyülekezetünk minden tagjának életébe. Te emeld fel az összetört lelkeket Haród útjától. Köszönjük, Urunk, hogy egy szerető, drága, hűséges Atya vagy. Köszönjük, hogy mindezt elmondhatjuk neked. Köszönjük, hogy magadhoz ölelsz. Nevedre ezért térjen dicséret és dicsőség örökkön örökké. Amen. Foglaljuk el helyünket. És mindenki maga is emelje fel a szívét, a lelkét, csendes imádságban szólítsa meg Urunkat, Istenünket.
Isten, aki meghallgatja imádságunknak a szavait. Gyertek együtt, közösen is imádkozzunk. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól. Mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mind örökké. Amen.